Sziasztok! Én Müller Péter vagyok, a barátaimnak Péter amúgy Sziámid, és remélem, hogy tegeződünk. Nekem az egész életem a váratlanra, a szokatlanra, másra való nyitottságban kellett, hogy teljen, mert szerintem művészember nem élhet máshogy. De ez definiálja azt, hogy valaki művész vagy nem, hogy nyitott-e arra, ami nem a megszokott, nem az átlagos, nem a kényelmes. Számtalan történetem van a témakörből, emiatt aztán vidámak és tragikusak is. Egy vidámat vázolnék ide, és utána nagyon röviden elmondanék egy tanulságosabbat. A vidám az volt, hogy nekem az utolsó 7 évem az eléggé a Baltazár Színház együttesére fókuszál, ahol én színész vagyok. A Baltazár Színházban értelmi sérültek, főleg damosok játszanak. Zseniálisak egyébként, de csupa Oscar-díj jelölt színész. És amikor eldőlt az, hogy én nem csak abban az egy darabban szeretnék benne lenni, amiben meghívtak, hanem én ott jól érzem magam, az egy nagyon felemelő pillanat volt, nekem egy hosszú szöveget kell megtanulnom, kellett, és én rendezőként tudom, hogy én nem vagyok színész, tehát sose tanultam sok oldalt, prózát vagy drámát. És az első próbán természetesen bele is sültem, és akkor azt találtam mondani, hogy de hülye vagyok, elfelejtettem. Mire a baltazáros színészek kórusba nagy szeretettel azt kiabálták, mintha tanulták volna. Péter, te nem vagy hülye, mi vagyunk a hülyék. És akkor azt mondtam, hogy na jó, hát itt van olyan humor, amin én tudok mosolyogni, úgyhogy ide szeretnék tartozni. És a másik ebben analóg helyzet, az pedig autistákkal volt. Ott egy csoportfoglalkozást tartottam egyszer, és nagyon meglepett, hogy milyen pluszok vannak ezekben az állítólag fogyatékos emberekben. Az a legkevesebb volt, hogy volt egy srác, aki 1-től 100 akárhányig végigmondta az összes budapesti buszjáratnak az összes megállóját fejből, mert tudta. Azt már a Baltazárban megszoktam, hogy van olyan ember, akinek elmondasz egyszer egy hosszú szöveget, és utána visszafelé ugyanúgy elmondja. De gyönyörűen beszéltek. Magukról, a helyzetükről, tehát mindenki tudja, aki kicsoda, és jól helyezi el magát a világban, sokkal jobban, mint az okosok. És a végén volt egy fiú, aki álomszépen beszélt arról, hogy milyen az, hogy valaki fogyatékos. És én így kifakadtam, és azt mondtam, milyen hülyeség ez, hogy fogyatékos. Nem fogyaték, hát itt olyan értékek, meg olyan tudás van elrejtve, hogy én ilyen szépen például embert még a saját helyzetéről beszélni nem hallottam. Az ennyire erős, ennyire költő ilyen. És akkor azt mondta ez a fiú, hogy jó, most a helyzet az, hogy igen, hát csak én magyar tanár vagyok, tehát az öcsémmel jöttem, ő autista. Ja, mondtam, hogy jó, hát lehetne akár, mert a többiek is voltak olyan jók. És ami az utolsó ilyen pillanatom volt, amikor ezt újra kellett gondolnom, ezt az amúgy evidens dolgot, hogy a másságra nyitottnak kell lenni, az volt, amikor egy rablógyilkos agyonverte a Király Tamás barátomat, aki világhírű jelmez és ruhatervező volt, és engem kértek meg, hogy beszéljek a temetésén. És akkor oda visszaiktattam egy mondatot, amit a Tamás nagyon szeretett, mert kértek tőle egyszer egy cikket, azt hiszem az Elle magazin, vagy valamelyik ilyen újságban, ahol leírt egy történetet a saját fogyatékos öccséről, akivel nagyon sokáig szeméremből nem járt össze, és aztán a vége felé kezdte csak látogatni az intézetben. És odaírt a végére egy idézetet, amit tőlem vett. Az idézet az úgy hangzik, hogy a mássággal könnyű toleránsnak lenni, de nekünk egész életünkben az intoleranciával kellett toleránsnak lenni. És itt jön szerintem a lényege a nyitottságnak.
Mert ezt minden intelligens, érzékeny, illedelmes ember tudja, ha egy másik embernek más a vallása, a bőrszíne, más a szexuális identitás tudata, mint az enyém, akkor az olyan tiszteletben tartandó, érdekes, olyan kulturális dolog. Hát igen, de avval mit kezdek, amikor egy másik embernek az értékrendje bántóan, zavaróan, veszélyesen más, mint az enyém. És szerintem itt kezdődik a nyitottság. És ebből van nálunk a legnagyobb hiány, tehát én azt gondolom, hogy amíg nem üt, addig én egy nácival is beszélgetek. Nem csak azért, mert talán vannak ott sanszok, hanem mert érdekel, hogy hogyan jutott ide, és miért maradt úgy. De erre egyébként számtalan eset van, hogy ebbe beleütköztem, és hogy igyekeztem úgy kezelni, meg akkor is, hogyha zsigerből nem úgy jött, hogy az méltó legyen az emberséghöz. De egyszer például az volt, hogy Balatonfüreden egy kerthelyiségben egy német turista csoport, a Deutschland Überall ezt kezdte el énekelni. Nagyon hangosan is söröztek, és ez olyan baljós, rossz érzés volt. Annyira, hogy meg is ijedtek az asztaltársaságomban levők, és én nem vagyok vagány különben, meg nem szoktam tudni mindig, hogy mit kell azonnal reagálni, de akkor fölálltam, nagyon rosszul tudok németül, de oda mentem, és a rossz németségemmel azt mondtam, hogy ne haragudjanak, szóval az a helyzet, hogy nekem a nagyszüleim Auschwitzban pusztultak el, és egy picit ez minket zavar. És így vártam, hogy agyonvernek. És ehelyett iszonyúan, bocsánat, elpirultam, az énekkarvezető volt, és mondta, hogy ne haragudj, mi diákok vagyunk, és csak hülyéskedünk, és dehogy is, sőt, hát olyan bűntudat van a német népben, meg ilyenekről kezdett beszélni. Szóval én azt gondolom, hogy az intoleránsakhoz létérdekünk közel menni, hogyha a békében akarunk élni, és megvizsgálni, hogy mitől lettek olyanok. A nyitottság az elemi dolog. Az elemi dolog, én ismerem ezt közelről. Szóval divat azt mondja, hogy nekem annyi homoszexuális barátom van. Nekem tényleg, Amsterdamban éltem, az ott nem olyan különös, vagy nagy dolog. A saját gyerekeim közül is az egyik leszbikus, és nagyon szerettem a szép lányokat, akiket hazahozok. De nem kellett ez ahhoz, hogy én erről így gondolkodjak. Szóval számtalan történet van, és akkor én most ezeket tudtam hirtelen elmesélni. Nem lenne baj, hogyha szépen összegyűjtenénk az összeset, úgyhogy ha nektek van, akkor meséljétek el ti is. Elég sokat dolgoztam, kutattam az Anna Frank archívumban Amsterdamban, ahol a kisebbségeket, másokat ért, más fajta embereket ért, sérelmeket, atrocitásokat gyűjtik össze többek között. Ott van egy ilyen archívum. Jó lenne nekünk is, ha lenne egy ilyen archívumunk. Egyáltalán jobban tudnánk áttekinteni, hogy mi van itt, és ki hogy érez, és miért, és mennyire tiszta ez benne, vagy hol vannak a határok. Gyűjtsünk ilyen videókat.